Azok, ismét, akkor itt a második reakció videó a csatornám. A reakció csatornám. És most FNAF lore-t fogunk nézni. Méghozzá Taffentől. 1-től 4-ig a Five Nights at Freddy's története. Tehát ismét Nessai-től jött az ötlet, nem saját. Szóval ne írjátok kommentbe, hogy kopi, ha egyáltalán a YouTube engedélyezi a kommenteket. Úgyhogy, ja, akkor azt szóljon. Five Nights at Freddy's 1-től 4-ig története. Nyaralni mentek? Keres olcsóbb, jobb utasbiztosítást a megszokottnál a netrisk.hu-n. A flóra természetes módon gazdag omega-3-ban, ami jó a szívnek. És mennyivel egyszerűbb, mint ez? A Five Nights at Freddy's legelső része még annó 2014-ben jelent meg. Az azt követő kb. 3 évben fél évente jött ki egy folytatás. A történet nagyon sok ponton át lett írva, vagy egy későbbi rész miatt máshogy kellett részleteket értelmezni. A mai videóban az első 4 FNAF játék került bemutatásra. A csatornán már mind a 4-jel foglalkoztam, most viszont a történet legújabb verziójában fogom elmesélni a szerepüket. Jó szórakozást! A legelső rész, mint ahogy már elmondtam, 2014-ben jelent meg. A játék mechanikája elég egyszerű volt. Egy Mike Schmidt nevű éjjelőrt játszunk, akinek figyelnie kell egy pizzériára, és annak egy kissé egyedi attrakcióira egy héten át minden éjszakán, éjféltől reggel 6 óráig. A pizzériában 4 animatronik szórakoztatja a gyerekeket. Feltehetően megtalálható itt még 2 másik animatronik is, de ezt majd később. Minden éjszaka elején kapunk egy hívást egy személytől, akit a rajongók Fongálynak neveztek el. Az ő feladata, hogy bevezessen minket a munkánk alapjaiba. Lássuk, először is itt egy bevezető üdvözlet a cégtől, amit fel kell olvasnom. Tudod, ez egyfajta jogi dolog. Légy üdvözölve a Freddy Fazbear's Pizzázóban. Egy varázslatos helyen gyerekeknek és felnőtteknek egyaránt, ahol a fantázia és a szórakozás életre kell. A Fazbear Entertainment nem vállal felelősséget az anyagi vagy testi sérülésekért. A cégnek elég rossz híre van már, itt még erről nagyon nincs szó, de elég rossz múlttal rendelkeznek, amit jobb lenne elfelejteni. A cég mottója, hogy semmiért nem vállalnak felelősséget. Az irodánk is tükröző, hogy mennyire nem biztonságos ez a hely. 2 nagy Bocsánat, hogyha beleszólok, de nem fogom minden egyes zénán megállítani. Mi történik? Árammal működő ajtó van az iroda 2 oldalán. Az iroda 2 folyosót köt össze. Előttünk monitorok és egy ventilátor van. Van egy tablettünk is, amin a pizzériában elhelyezett kamerákat nézhetjük. Egy elég gyenge lámpa van az irodában elhelyezve, de nekünk ez pont elég, mivel ha szeretnénk messzebbre látni, az ajtók mellett lévő gombokkal megvilágíthatjuk a folyosókat, hogy lássuk, van-e odakint valaki. A valaki alatt értem itt az animatronikokat. A robotok régen szabadon mászkálhattak a gyerekek között, amíg meg nem történt az 1987-es harapás. Egy animatronik kiarapta egy Dubai to 87? Ezt nem lapjuk Nessa. itt még meg nem nevezett személy frontális agylevenyét. Azóta nem nagyon engedik őket le a színpadról, kivéve éjszaka, ekkor nyugodtan kiélhetik magukat. Viszont elég gyakran tévednek az iroda felé, hogy ne jussanak be az irodánkba, le kell zárnunk az ajtókat, hogy kint tartsuk őket. A hely karakterei, akik szórakoztatják a gyerekeket, Bonnie, a lila vagy kék nyúl, Chica a csirke, Foxy a kalózróka, és a banda énekese és sztárja, Freddy a medve. Chica és Bonnie szépen nyugodtan közelítik meg az irodát, ha megjelennek az ajtóban, le kell zárni azt. Mi az, hogy szépen és nyugodtan? Mi az, hogy szépen és nyugodtan közelítik meg az irodát? Tehát, hogy így... Oké, hogy sétálva jönnek, kivéve a Foxit, de... szépen nyugodtan megközelítik az irodádat, utána meg leharapják a fejed. Foxy a színpadánál. Ha folyamatosan figyeljük a kamerákon keresztül, nem túl gyakran mozog, de ha sikerül lejutni a színpadáról, akkor nagyon gyorsan az iroda felé fut. Le kell zárnunk az ajtókat a megállításához. Freddy a sötétben mozog, a nevetésével jelzi a mozgását. Ha nézzük a kamerákon át, nagyon lassan mozog. Ha eléri az ajtót, nem megy el onnan. Az ajtókat le lehet zárni, hogy kint tartsuk az animatronikokat, viszont nem maradhatnak a végtelenségig zárva, mivel az áramunk limitált, amivel működnek a kamerák, a fények és az ajtó. De amúgy ez nem úgy működik, hogyha egy ajtó árammal működik, és kimegy az áram, akkor nem nyitva marad, hanem csukva marad, mert mindegy, hagyjuk.
Ha elmegy az áram, Freddy jön elértünk, és egy kis zenélés után végez velünk. Az animatronikok nem épp békés szándékkal közelítenek meg minket. Fungai azzal indokolja az erőszakosságukat, hogy egy endoszkeletonnak Most mondja el, hogy nem egy békés szándékkal. Nem egy békés szándékkal. Mindegy. De azért szépen és nyugodtan megközelítik. látnak minket, ami az animatronikok váza. Nem lehet az épületben egy endó sem, amin nincs kosztüm, és ők bele akarnak tuszkolni minket egybe, amit láthatunk is a Game Over képnél. Viszont ők nem azért tesznek a ruhába minket, mert szabályt szegnénk, hanem az általuk érzett fájdalmat akarják demonstrálni nekünk. Ugyanis az animatronikokban meggyilkolt gyerekek szellemei vannak. Néha a kamerákban láthatunk ritkán megjelenő képeket, ezek között vannak az újságok is, amik arról írnak, hogy egy személy egy kabalának öltözve elcsalt 5 gyereket egy hátsó szobába. A gyerekeket sosem találták meg, de letartóztattak egy gyanúsítottat. A könyvsorozatból viszont megtudjuk, hogy bizonyítékok hiányában elengedték őt. Eredetileg a gyilkost játszottuk volna ebben a részben, viszont a gyilkost a játék sztoria alatt félúton lecserélték. Így a robotok csak összetévesztettek minket a gyilkossal, és ezért próbálnak elkapni minket. Az eltűnt gyerekeket a kosztümöt viselő személy meggyilkolta, és a fő 4 és egy 5. kosztümbe tuszkolta őket. Ez az 5. kosztüm Golden Freddy, aki nagyon ritkán jelenik meg halucinációként a játékban. Illetve ha beírjuk a Custom Night-ba, hogy 1987 Golden Freddy-től kapunk egy jumpscare-t. Talán ő követte el a 87-es harapást. Ez lenne a reális feltételezés, viszont sajnos később ezt is megváltoztatták, így ez az infó sem hiteles többé. Illetve egy korábbi kijelentésemet is megmásítanám, nem biztos, hogy a gyilkos rejtette el a holttesteket a kosztümökbe. Egy 6. animatronik is tehette, aki szintén egy gyerek lelkével rendelkezik, a Puppet. A hely a rossz híre miatt bezárni kényszerült, viszont most a jelenben nincs semmi baj, és már 20 éve teljesen jól működik a hely. Az egyetlen baleset, ami ezen a helyen történik, az Fungai halála. Az 5. éjszakán az animatronikok rárontanak Fungaira és végeznek vele, viszont ez nem kavar nagy port, sőt a halála szerintem ki sem derült. Így itt nem kellett volna történnie semminek. Ez azért van, mert nem itt történtek a gyilkosságok. Egy korábbi pizzériában történt, ahol még ezeknek az animatronikoknak egy régebbi verziói szórakoztatták a gyerekeket. Nézzünk rá arra a pizzériára. Térjünk rá a második részre. Visszatértem. Hello. Szia! Üdvözöllek az új nyári munkádban, az új és továbbfejlesztett Freddy Fazbear's pizzázóban. Azért hívtalak, hogy átbeszéljünk néhány dolgot, amikre számíthatsz majd az első hetedben, és hogy segítsek elindulni ezen az új és izgalmas karrierúton. Halál. Félelem. Kb. Ennyi. A Five Nights at Freddy's második része elődjéhez hasonlóan még 2014-ben jelent meg. 1987-ben járunk, és ezúttal egy Jeremy Fitzgerald nevű éjjeli őrt irányítunk. Ismét Fungai vezet be minket az éjszakákba, ezzel ráerősítve, hogy az első rész előtt járunk. Az ezelőtti helyen is történt valami, ami miatt az az étterem is bezárt. Az étterem neve Fredbear's Family Dinner volt. A legtöbb játékban és könyvben a gyilkosságok a Freddy'sben és nem a Fredbearsben történtek. Így véleményem szerint vagy a 6. gyerek meggyilkolása, vagy a harapás miatt zárt be a hely. Az étterem, amiben most tartózkodunk, teljesen más felszerelést nyújt nekünk, amivel éjszakánként megvédhetjük magunkat. A robotok agresszióját azzal indokolják, hogy a héten valaki hozzájuk piszkált, és a személyzettel kissé ellenségesen bánnak. A robotok arcfelismerővel rendelkeznek, amit be lehet csapni, ha egy Freddy maszkot húzunk a fejünkre. Majdnem ez az egyetlen védelmünkre szolgáló eszköz, mivel nincsenek ajtók, cserébe viszont már a szellőzőkön át is támadhatnak a robotok, és már 14 animatronik fenyeget minket. Ebből 3 csak easter egg-ként jelenik meg. Shadow Freddy és Shadow Bonnie nagyon ritkán jelennek meg, de ha megjelennek, kifogyasztják a játékot. A Shadow robotok lehetséges, hogy korábbi, már halott alkalmazottak szellemei. Erre később lesz bizonyíték. A harmadik easter egg JJ, aki az asztal alatt jelenik meg, de nem csinál semmit. Az ellenfeleink közül, aki különlegesebb, az Puppet, akinek a zenedobozát mindig fel kell húzni, hogy ne szabaduljon ki, mert akkor már nem állítja meg a maszk sem. Foxy is immunis a maszkra. A zseblámpánk fényével tudjuk elkergetni őt. Golden Freddy is jelen van a játékban. Ha megjelenik, vagy a kamerát, vagy a maszkot kell felvenni, és akkor eltűnik. A többi
többi karakter ellen csak a maszk kell. Fungai folyamatosan beszámol nekünk a cég terveiről és arról, hogy haladnak. A hely modernebb és sokkal gyerekbarátabb animatronikokkal rendelkezik, amik össze vannak kötve a bűnügyi adatbázissal. Ezeket a robotokat a héten meghekkelik, és ezért kénytelenek bezárni az éttermet egy időre. A 7. napra viszont ki akarnak nyitni, mert már beterveztek egy partit, amin Jeremynek is részt kell vennie, hogy ott is felügyeljen a robotokra. A 7. éjszakán Fungait irányítjuk, aki átvette a helyét az éjjeli műszakban, amíg Jeremy a nappaliban van. Ebben az étteremben történik meg a 87-es harapás, mégpedig a partin, az áldozat pedig Jeremy. Feltehetően Fungainak hátsó szándéka is lehettek, hogy miért nem akart aznap jelen lenni. Lehet ő intézte a harapást, és Jeremyre uszította valahogy a robotokat. Legalábbis ez volt az eredeti elképzelés, viszont Fungai többé nem illik bele a történetbe. Ezt a harmadik rész bizonyítja majd a Bocsánat, én nem a izére figyelek, hanem a gameplayt nézem, de most... jobban. A helyen megtalálhatóak az előző részben látott animatronikok is. Fungai régi modellekként hivatkozik rájuk, vagyis korábban ők léptek fel itt. Ekkor történhettek a gyilkosságok, a gyerekek hulláit pedig ezekbe a régi robotokba rejtették. A Puppet életre keltette őket, és így már hatan közösen bosszúra szomjazva keresik a gyilkosukat. Van egy mini játék, amiben láthatjuk Puppet halálát is. A Puppet testébe költöző gyereket kizárták az étteremből, és a gyilkos megölte őt, amikor a gyerek védtelen volt. Mivel Freddyt irányítjuk, ez a gyilkosság is a Freddy's étteremben történt. Ebből a részből kiderül, hogy a gyilkos egy sárga ruhát használt, hogy elcsalja a gyerekeket. De ez nem az eddig ismert karakterek közül való, úgyhogy menjünk is tovább a harmadik részre. Hatom! 6 óra. The bite to fate. Hé haver, van néhány nagyszerű hírem a számodra. Először is, találtunk néhány vintage kazettát. Haver, ezek őskoriak. Azt hiszem oktatószalagok voltak az alkalmazottaknak, vagy valami ilyesmi. Szóval arra gondoltam, hogy le lehetne ezeket játszani a hangszórókon, miközben az emberek végigmennek a látványosságon. De van egy még ennél is jobb hírem a számodra, és ezt nem fogod elhinni. Találtunk egyet, egy igazit. A Five Nights at Freddy's harmadik része már 2015-ben jelent meg, és egy teljesen más, de mégis hasonló élményt kínált az elődjeihez képest. Jóval az előző 2 rész után járunk. Ebben a játékban már csak egy animatronikra kell figyelnünk, legalábbis egy van ránk tényleges veszéllyel. A hely, ahol vagyunk, egy színház, ami a Freddy's tragédiát elmesélve akar meggazdagodni. Végigjárják a régi éttermeket és relikviákat gyűjtögetnek, amiket bemutathatnak a közönségnek. Egy héttel vagyunk a nyitás előtt. A játékban szokás szerint egy éjjelőrt játszunk. A második napon találtak egy igazi animatronikot, amit elhelyezhetnek itt. Így a második éjszakán már van mire figyelnünk. A karakter neve Springtrap. Egy zöldes, rothadt, kifakult kosztümről van szó, ami még annó sárga színű volt. Ezt a ruhát viselte a gyilkos is. A ruhában jól látható, hogy emberi maradványok vannak. A ruhában van a gyilkos hullája. Miután bezárt az első részben látott étterem is, a gyilkos visszatért a FNAF 1-es helyre és szétverte a robotokat. A robotokból szabadult lelkek üldözőbe vették a gyilkost, aki a sárga Springlock ruhával akart rájuk ijeszteni. A Springlock ruhák olyan kosztümök, amikben a Springlockok segítségével arrébb lehet pattintani a ruhában lévő endoskeletont, hogy beleférjen egy ember. A ruha már régi volt, a Springlockok elpattantak és visszacsapták az endoskeletont a helyére, ezzel szétzúzva a gyilkos testét. A gyilkos elvérzett és a ruhában végezte. 30 évvel később viszont életre kell és egy színházban találja magát. Sajnos mi vagyunk azok a szerencsések, akik vele tölthetnek egy hetet. Springtrap folyamatosan az irodánk felé közeledik, amit több úton is elérhet. Ugyanis van egy szellőző rendszer is, ami ezúttal az egész épületet körbeveszi. A szellőzőket le tudjuk zárni, viszont ha a folyosókon próbál minket megközelíteni, gyerekhangokkal csalogathatjuk a szobák között ide-oda, hogy távol tartsuk őt az irodánktól. A kamerák, a hang és a szellőzés gyakran elromlik, amiket a baloldali panellel lehet megjavítani. A kamerák a jobboldali panelen vannak. A játékban jelen vannak az első 2 részben megismert karakterek is, viszont csak halucinációként. A sztori szerint nem voltak itt ténylegesen jelen. A hely a 6. éjszaka után leég, a tárgyakat elárverezik és Springtrapnek nyoma veszik. A lelkek így nem leltek békére és itt ragadtak. Viszont van egy alternatív befejezés is, ahol megbékéltethetjük a lelkeket és egy utolsó partin mindenki eltávozhat. Viszont ez sosem történt meg. A lelkek itt ragadtak, amíg meg nem hal végleg a gyilkosuk. A gyilkos a játékok alatt egy lila alkalmazottnak van ábrázolva. Ez Purple Guy. Ma már furcsa ezt a nevet használni, mivel mindenki csak William Aftonnak nevezi a gyilkost. A neve a könyvsorozatban és a Sister Location-ben derül ki. Eredetileg Mike lett volna a gyilkos, de ezt az 5. résszel teljesen megváltoztatták, és William lett a történet főalakítója. Az első 2 éjszakán
éjszakánkon egy másik alkalmazottól kapunk hívásokat, viszont csak ezen a 2 éjszakán hív minket, mivel a második éjszakát követően a játékmenet nem változik. Springtrap mellett találtak oktató kazettákat is. A második éjszakától kezdve minden éjszaka egyet meghallgatunk. A kazettákon Fongájt hallhatjuk. A Springlock ruhák használatáról és a biztonsági szobákról beszél. A Springlock ruhák veszélyesek, és idővel a cég megtiltja a használatukat. Amíg tart a ruhák kivizsgálása, tartalékruhákat hoznak az éttermeknek. Most ezek a ruhák lehetnek a FNAF 1-es kosztümök, vagy akár a 6. részben látott Scrap Trap, erről nincs pontos információnk. Vannak, akik Glitch Trap kosztümjére tippelnek, viszont az a ruha a valóságban nem létezett. A cég csak nem akarta Spring Bonnie-t belerakni a VR játékba, mivel egy szégyen volt a karakter a hírnevükön. A biztonsági szobák raktárként vannak használva, ezek nincsenek feltüntetve a robotok térképén, így ők nem tudnak oda bemenni. Feltüntetve a robotok térképén, így ők nem tudnak oda bemenni. Ezt használta ki William, amikor szétverte őket. A biztonsági szobákból támadt rájuk, így nem tudták, honnan jön a támadás. A gyilkoshoz Shadow Freddy csalta oda a lelkeket, de a szándékai nem biztosak. Lehet, hogy segíteni akart nekik. Akárhogy is, a gyilkos szétverte a robotokat, a lelkek rátámadtak, és a gyilkos a Springlock ruhát felvéve életét vesztette. A biztonsági szobákat valamilyen hirtelen fejlemény miatt lezárták, és így Springtrap is egy ilyen szobában ragadt 30 évig. A szobák lezárását Fongály dokumentálta, így bizonyítva van, hogy Fongály nem William Afton. Arra van még esély, hogy Mike Fongály, de az nagyon semmi nem változtatna. A biztonsági szobák hirtelen lezárását az eredményezhette, hogy megtalálták William hulláját, és hogy ne kerüljön fény erre a halálra sem, a testét elzárták a nyilvánosság elől. Összetörtél. De mi mind a barátaid vagyunk. Elhiszed ezt? Én még mindig itt vagyok. Össze foglak rakni. Ki halt meg? Ja. A harmadik rész nem teljesített úgy, ahogy annak kellett volna, és a rajongók nem voltak elégedettek. Ezért az alkotó úgy döntött még 2015-ben, hogy elkészíti a 4. részt. Ez egy újabb előzmény. Ezúttal a második részben is említett eredeti éttermet láthatjuk, a Fredbear's Family Dinert. Viszont ebben a részben nem egy éjjeli ört játszunk, és nem is az étteremben van a játék fő része. Egy kisfiút irányítunk, aki az éjszakák alatt a rémálmaival küzd, ami ijesztő robotok formájában jönnek el érte. A kisfiú bátyja folyamatosan cseszteti őt, ami már alapból kialakított egyfajta félelmet az animatronikok felé, viszont mást is látott. Most egy kicsit elrugaszkodunk ettől a résztől, és a folytatásokat is figyelembe vesszük, hogy mindent megérthessünk. A kisfiú egy 5 fős családban élt. A családban több baleset is történt. A kisfiú lánytestvére meghalt, az anyja pedig lelépett a balesetek után. A fiúnak még van egy bátyja és egy apja. Az apja William Afton, aki a Fredbear's Family Dinerben dolgozik, Harry Emily társalapítójaként. Harry a Puppetbe kerülő kislány Charlotte apja. Itt még nem történtek meg a gyilkosságok, viszont már nem vagyunk messze tőle. Elméletileg 1983-ban járunk, a gyilkosságok pedig 1985-ben történtek, viszont ez alól kivétel Charlotte. A 6. rész végén láthatjuk a meggyilkolt gyerekek sírjait, de 2 ki van takarva. A felső sírt viszont megmutatják a könyvsorozat végén. Ugyanabban a temetőben vagyunk. Charlotte 1983-ban halt meg, vagyis Williamet ebben az évben érte valami, ami kiváltotta nála a sorozatgyilkolást. Hogy pontos legyek, 2 eset is történt. Az első, aminél szemtanú volt, az általunk irányított kisfiú is. William nagyon értett a robotokhoz, és sajátokat is készített. Az egyik William által készített robot hasából viszont kijött egy kar, és elragadta William lányát, Elizabethet, és végzett vele. A második balesetet William másik fia okozta. Az általunk irányított kisfiú túl közel viszi az éppen mozgó animatronikhoz, név szerint Fredbearhez, aki szétharapja a gyerek koponyáját. William megígéri a fiának, hogy össze fogja rakni, viszont nem tudjuk pontosan, hogy mi történt. Mike, akit az első részben is irányítunk, William egyik fia, de nem tudjuk pontosan, hogy melyik. Vagy tényleg összerakta a kisfiút is ő Mike, vagy az idősebbik testvér volt Mike. Ennyi az alapsztori. A játék alatt a kisfiút irányítjuk. A harapás után járunk. Ezt onnan tudjuk, hogy kórházi eszközöket látunk a kisgyerek szobájában. Ezek csak néha jelennek meg. A 2 animatronik, akik fellépnek a Fredbear's Family Dinerben, azok Fredbear, akiből később Golden Freddy válik, és Spring Bonnie, akit majd az apja használ gyilkolásra. A gyerek rémálmai között nincs jelen Spring Bonnie. Ez véleményem szerint azért lehet, mert az apja gyakran hordta a ruhát, és a kisfiú megbarátkozott már vele. A robotok, akik ránk támadnak, viszont félig meddig valódiak. Endoskeletonok próbálják a frászozni a kisfiúra, hogy ne hagyja el a szobáját. Endoskeletonok és az apja által tervezett robotok tartják vissza a kisfiút. Szintén a könyvsorozatból tudjuk meg, hogy a Nightmare robotok csak endoskeletonok voltak, egy kis csippel, ami egy sípoló hanggal megzavarja az emberek agyát, és a robotokat valóságos szörnyeknek látják. A kisfiú a hétvégére meghal, de William összerakja őt. Végére értünk a felvezetésnek, most jön az összegzés. A történet a 4. résszel kezdődik.
Harry, Emily és William Afton közösen hozták létre a Fredbear's Family Dinner-t. A helyen Fredbear és Spring Bonnie lépett fel. 1983-ban William elveszíti a kislányát és az egyik fiát. Harryt hibáztatja mindenért, és bosszúból még 83-ban végez Harry lányával, Charlotte-tal. A 6. részben ismét láthatjuk ezt a jelenetet Puppet szemszögéből. Puppet látja, hogy veszélyben van a gyerek, és a segítségére siet, de a szakadó esőn elromlik, és már csak Charlotte holttestét találja. Mellé fekszik, és Charlotte lelke az animatronikba költözik. Mivel a kisfiú ismeri Freddyéket, Puppetet és Ballonboyt, ezek a karakterek már 1983-ban is jelen voltak. 1985-re a Fredbear's már feltehetően bezárt, és már csak a Freddy Fazbear's pizzázó működik. Ezen a helyen még a FNAF 2-ben látott régi robotok léptek fel. William ezen a helyen a Spring Bonnie ruhát viselve elcsalott gyereket is végez velük. A holttestek az animatronikok testébe kerülnek. Ezek a 4 fő robot és Fredbear. Fredbearre később már csak Golden Freddyként hivatkoznak. A gyerekek lelkei megszállják a robotokat, és Puppet vezetésével várják a gyilkosok visszatérését. A robotokból időközben előjöttek a hullákból származó szagok, amik miatt a helyet kénytelenek voltak bezárni. 1987-ben újra megnyitják a Freddy Fazbear's pizzázót. A korábbi karakterek lekerülnek a színpadról, és a helyükre új modellek kerülnek, amiket a gyilkos meghekkelt, és ezzel okozta az 1987-es harapást. Az egyik toy animatronik kiharapta Jeremy, a korábbi élőr frontális agylebenyét. A hely kénytelen volt bezárni. Később a pizzeria ismét újra nyit egy másik épületben. Legalább 20 évvel később, 2007 körül egy Mike Schmidt nevű alkalmazott érkezik meg, és kezd el dolgozni ott az éjjeli műszakban. A hely viszont ismeretlen okból ismét bezár. A gyilkos ekkor tér vissza az étterembe, és szétveri a robotokat. A robotokból szabadult lelkek a gyilkosra támadnak, aki a ruhát viselve, amivel meggyilkolta a gyerekeket, akart rájuk ijeszteni. A Springok ruha viszont már régi volt, és a szerkezet visszacsapta az endoskeletont a helyére, ezzel szétzúzva a gyilkos testét. A gyilkos életét vesztette. A testét a Fazbear Entertainment felfedezte, és úgy döntöttek, hogy nem hozzák nyilvánosságra az esetet. Befalaszták a szobát, és otthagyták rohadni a gyilkos testét 30 éven át egy biztonsági szobában. 30 évvel később egy vállalat relikviákat gyűjt, hogy elhelyezzék őket a színházukban, ami a Freddy's tragédiáját mutatja be. Végigjárják a régi éttermeket, és a befalazott szobában megtalálják Springtrapet. A gyilkost elszállítják a színházba, ahol 6 napot tölt el. A 6. napon a hely leég, Springtrap pedig eltűnik. A lelkek még mindig nem lehetek békére, mivel a gyilkosuk még él. A történet vége még nagyon messze van, de ez a videó... Stop. Még egy videóra reagálunk most, ami ugyanígy ilyen FNAF-os, csak április 1 is. Ilyen vicces. Itt van. Bolondok napi FNAF lore elemzés. Erre is reagálunk. Értékelőt mostanában a hirdetés felmérés ki. Történetünk 1969-ben veszi kezdetét, amikor William Shatton és Helikopter Emily kitalálták, hogy Halloween alkalmából herézőgépeket és vírusokat fognak készíteni. A sok kis lurkónak tetszettek a gyilkolásra specializálódott háborús gépezetek. Helikopterék jól le is húztak mindenkit. És úgy néz ki, hogy elég jól bejött nekik az élet, mert Shattonék a fest után kapásból 2 éttermet tudtak nyitni. Viszont a probléma ott kezdődött, amikor a páros nagyon elkényelmesedett. Itt jön a képbe a páros családi háttere. Shattonnak elméletileg volt egy felesége, de ezt mindenki csak úgy mondja. Még senki sem látta őt. A lényeg, hogy van 2 fia, meg egy lánya. A 2 fia elég jól kijönnek egymással. Mindig bújócskát játszottak vagy otthon, vagy az étteremben. Viszont egyszer fura gondolatok találták meg a kisebbik fiú fejét. Én vagyok a gonosz megte... Egy nap a kisfiú elvándorolt Fredbearig, hogy belenézzen, hogy az apja most is ott bújkál le a depi elől. Viszont a kisfiú nem számított rá, hogy Fredbear még nem reggelizett. Próbált menekülni, de nem tudott. A bátyja is gondolkozott rajta, hogy segít neki, de az öccse lógó segge jobban lefoglalta. Amikor az eset kiderült, természetesen Mike-ot vonták felelősségre, mivel krízis helyzetben nem segget kéne bámulni. De komolyan nézzétek azt a segget. William Shatton viszont letudta a dolgot annyival, hogy majd összerakja valamikor. Shatton háborús gépei egész jól működtek. Sosem okoztak neki csalódást. Viszont az egyik robotja egy alkalommal rossz ellenfelet fogott ki magának. William az eset után teljesen magába fordult, és minden dühét a fián vezette le. Egy alkalommal, amikor hazafelé tartott a kocsmából, megállt a Freddy's mellett, hogy rendeljen elvitelre egy pizzát.
Viszont csak ananászosat tudtak adni, úgyhogy Shekton inkább lekéselte a pénztárost, aztán hazament. Ekkor helikopter jött ki az étteremből, és meglátta a halott alkalmazottat a kukák között. Mivel a sok per mellett ez már nem hiányzott neki, inkább beletömte a testét egy bábba, és visszament dolgozni. Az ananászos pénztáros lelke viszont megszállta a báb testét. Shekton másnap visszajött az étterembe, viszont a következőt mondták neki. Hé! Ilyeneket nem szolgálunk ki! Williamnek ez nem tetszett, ezért rampage-re kezdett, és nyomott egy pentakillt az étteremben, amiért lecsukták. Az ananászos viszont megtalálta, és beletömködte az áldozatok testét az animatronikokba, annak reményében, hogy ők is életre kelnek, és együtt rúghatják szét Shekton seggét. De nem keltek életre. William hagyott hátra Mike-nak instrukciókat, ha esetleg lecsuknák, de mivel Mike nem tudott olvasni, ezért problémái voltak az instrukciók megértésével. Lement a Sister Locationbe, hát ott megüti az iklet, de csak egy kanál ütötte meg, és 2 lila foltokkal jött fel a föld alatti létesítményből, meg részegen. Eközben Shektont halálra ítélték, és az általa fejlesztett herélőgép áldozatává vált. A hulla eltávolítására a gépből viszont nem volt protokolljuk, úgyhogy bevágták őt egy színházba, ahol valamilyen véletlen folytán pont Mike dolgozott éjjeli őrként. Mivel Shekton tojásai túl erősen bizonyultak, a gép hatástalan volt, és Shekton tovább élt. De csak azért, hogy aztán rágyújtsák a házát. 2-szer! Shekton természetesen pokolra jutott, ahol az ananászos alkalmazott a világ végezetéig kínoszhatja. Viszont a történetünk itt még nem ért véget. A vírus, amit helikopter még annó 70-ben szabadjára engedett, már bekebelezte a fél kontinenst, és egyre csak nő. Mindenféle halálosztó robotokat küld ki az adót nem fizető polgárok házához, és a bent poshadó kockákat a VR játékokon át terrorizálja, hogy menjenek ki és érintsenek füvet. Viszont Bamban, a kis ingyen élő 9 éves kocka ezt megelégelte. Így elment a központba, hogy leállítsa a vírust. Viszont a kapuban a vírus őrzője, az aranyberakásos medve várta. De leesett a lépcsőn és eltörte a lábát. Úgyhogy Bamban gond nélkül tovább haladhatott. Viszont a következő ellenfele, Barbara, már erősebbnek bizonyult. Néha megjelent mögötte, követte egy ideig, majd eltűnt. És végül a kissrác szembe találkozott a vírussal. Az viszont vagy 3-szor akkora volt, mint ő. Úgyhogy Bamban inkább a menekülést választotta. Viszont innentől beindul a multiverzum elmélet, mert a játéknak 4 endingje van. Vagy leítatjuk Bambant, hogy rémeket lásson, vagy felöltöztetjük a vírust, hogy aztán levetkőztethessük egy robotkarral, vagy egy chase után elbassza egy vonat. De a sérülések elkerülése érdekében kőpapírral úszhatunk is egyet vele. Nőcs! Rastrafen! Ennyi lett volna ez a videó. Légy ide iratkozzatok fel. Ide. Meg a... várjál mindjárt. Meg természetesen ide is. Na, ez a videó ennyi lett volna. Ha tetszett, akkor iratkozzatok fel és lájkoljatok. Illetve még lesz reakció videó. Akármennyire is nem hiszitek el. Lesz reakció videó. Na, sziasztok!